A napot egy felejthetetlen szafarival és egy lélegzetelállító naplementével kezdtük. Majd megérkeztünk a struccok fővárosába, és olyat kóstoltunk, amit sosem hittünk volna, hogy egyszer megfogunk. Sziasztok, jó reggelt! Megyünk a reggeli szafarinkra, 7 órakor kezdődik, de előtte van kávé, meg tea, úgyhogy iszunk egy kicsit, és akkor elindulunk. Te még nem láttad, de én már igen, hogy már kell fel a nap, gyönyörű szép színek vannak. Igen, azért megyünk ilyenkor, mert ilyenkor aktívabbak az állatok, mint tegnap voltak. Milyen gyönyörű, nézzétek meg, hogy most ott kell már fel a nap. Annyira szép. Szóval itt vár minket egy kis kávé, egy kis juice, egy kis tea. Lehet gyorsan inni, enni, és akkor utána pedig megyünk a reggeli szafarira, mert várnak minket az állatok. És akkor kezdetét veszi a reggeli szafari, már elég világos van, de azért hűvös. Kaptunk egy ilyen melegen tartót, és szépen akkor elindultunk. Hoppá! Gyönyörű szép volt a napfelkelte. Még talán látjátok ti is ezeket a gyönyörű színeket. Ott hátul az elefántok, ott vannak a fa környékén, ahol tegnap láttok őket. Gyönyörű szép. Mindjárt talán látni fogjátok őket. 15-16 fok van amúgy most reggel, tehát azért tegnap is már el kellett volna egy pulóver vagy egy kabát. Hogy be van oda a völgybe szorulva a felhő hátul. Itt a negyedik dög a Big Five-ból. A kafferbivaj. Vagy ahogyan sokan hívják, Afrika tankja. Az egyik legveszélyesebb állat az egész kontinensen, pedig ránézésre csak egy nagy dühös tehénnek tűnik, de ne tévesszem meg. A Big Five egyik tagja, mégpedig azért, mert kiszámíthatatlan, agresszív, és ha megtámadnak, ritkán hagynak túlélőt. Akár 800 kilót is nyomhat, a fején lévő óriási szarvakat pajzsként használja, olyan erős, mint egy természetes sisak. Csoportosan élnek néha több száz példányból álló csordákban. A sérült vagy idős egyedeket is védik, elképesztő az összetartásuk. Állítólag évente több embert öl meg, mint a legtöbb ragadozó Afrikában. A helyiek csak úgy hívják, fekete halál. Olyan az emlékezete, mint az elefántnak. Ha egyszer megtámadod, évek múlva is felismer és visszatámad. Szóval bármennyire lenyűgöző a látvány, ha valaha találkozol eggyel, maradj az autóban. Szóval a tegnapi videóban a Big Five-ból láttunk kettőt, az orrszarvót és az afrikai elefántot. A mai videóra maradt a Big Five-ból még kettő, amit ezelőtt láthattatok, a kafferbivaj és az afrikai oroszlánt, és a Big Five 5. résztvevője tulajdonképpen a leopárd, de azt a legtöbbször nem is lehet látni, hiszen a leopárd éjszaka mozog, és egyszerűen hangtalan és észrevehetetlen. Az előbb már lehetett hallani, amíg a kafferbivajokat néztük, az oroszlánoknak a bőgését, hiszen olyan csönd van itt, ott pedig lent szaladgálnak a... Nem is tudom mik azok, olyan úgy néznek ki úgy messziről, mint a gyöngytyúkok. De nyilván nem azok, hanem valami afrikai madárfajták szaladgálnak ott. És akkor itt a napfelkeltében pedig itt van az Oryx. Itt legelészik, ő egyedül maradt. Ugye nem felejtettétek el,
az Afrika landunk után egy ilyen megtalált állattetemnek a koponyáját és a szarvát fogjuk a csatornatagok között kihirdetni. És ott háttérben már jön fel a nap, milyen csodálat. Ha így ősz végén jöttök ide egy ilyen állatszafarira, majd azért a reggeli szafarihoz szerintem a pulóveren kívül egy kabátot nyugodtan hozzatok magatokkal. És akkor itt vannak lent a vízben, ejtőzik a két nőstény, víziló. Első ránézésre mókás pocakos állatnak tűnik, de a valóság sokkal vadabb. Több mint 1,5 tonna, mégis akár 30 km/órával képes futni, gyorsabb, mint az ember. Naponta órákat tölt a vízben, de nem tud úszni, csak sétál az alján és lebeg. Hiába növényevő, rendkívül területvédő. Ha veszélyt érez, támad. Egyetlen harapással félbevág egy krokodilt. Hatalmas szája 180 fokban nyílik, és több mint 50 centi hosszú agyarai vannak. Éjjel kijön a vízből, hogy füvet legeljen, ilyenkor találkoznak vele a legtöbben, és sajnos ebből gyakran baj is lesz. És ami különleges, hogy nem izzadnak, csak vérizzadnak. Egy vöröses folyadékot választanak ki, ami védi őket a naptól és a fertőzésektől. Most megyünk át az oroszlánokhoz, az ő területükre, mert el vannak különítve. Hú, de jó, hűvös lesz ott. Ott még tiszta pára minden. Kérem szépen, ott megy az oroszlán elől, ott sétál az a nőstény, és a hím pedig ott van fölül a villanyoszlop tövébe, de majd mindjárt megnézzük, meglátjuk közelebbről. Mindenki a dzsungel királyaként ismeri, de az oroszlán nem is él dzsungelben, hanem főként füves szavannákon és félsivatagos területeken. És bár az oroszlán a király, mégis a nőstények végzik a munka oroszlán részét. A nőstények vadásznak, összetartó falkákban élnek, és együtt nevelik a kölyköket. A hímek gyakran csak 2-3 évig maradnak egy falkában, mielőtt egy másik hím elűzi őket. Egy oroszlán üvöltése akár 8 kilométerre is elhaladszik, ezzel jelzi a területét. Napi 20 órát is alszanak, igazi rustálkodók a ragadozók között. Az oroszlán nem a leggyorsabb, de csapatban vadászik, és így ejt el nagyobb zsákmányt, például gnókat, zebrákat vagy bivajokat. És tudtad, az oroszlán az egyetlen nagy macska, amelyik falkában él, ez teszi őt olyan különlegessé. Mi a véleményed, hogy látod az oroszlánokat? Örülök neki, hogy láttam őket. Ilyen közel még nem láttuk őket, csak állatkertbe. Igen. És pihentek. Milyen nyugodtak. Persze, hát ők elzárva élnek itt. Biztos, hogy másképp viselkedik egy olyan oroszlán, aki mondjuk a Kruger Nemzeti Parkban él. Mari oda csapott most, száguldunk vagy 30-al, mondjuk úgy, hogy annyira nem vicces. Még eléggé hűvöskés az idő, de kabrióval. Franc egye meg. Hetike is ölelgeti ezt a melegen tartót. Szóval följöttünk a völgyből, és már igyekszünk vissza a központi épülethez reggelizni, úton útfélen látunk állatokat. Itt fönt azért 5-7 fokkal melegebb van, mint a völgyben, és azt hiszem, hogy még elefántokat is fogunk látni. Ott vannak az elefántok. Nézzétek csak! Nagyon szépek. Azt a képet, amit a reggeliző hely teraszáról láttunk, ahogy szállt
kelt fel a nap, azt, ahogy a fa alatt voltak és eszikéztek, azt soha nem fogjuk elfelejteni, ez egy gyönyörű kép volt. Leszállt mindenki most már erről a terepes autóról, és megyünk reggelizni. Hát nagyon várom most a reggelit. Kicsit éhes lettem, kíváncsi vagyok, hogy milyen, mert eddig nagyon jók voltak a reggelik. Bízok benne, hogy ma is jó lesz. Én arra gondolok, hogy büfé reggelit fogunk kapni. Na, és akkor itt vagyunk, az illatok gyönyörűek. Good morning. Good morning. Thank you. Yes, we know Okay, already. thank you. Thank you so much. Szóval itt vagyunk bent, akkor a tegnapi asztalunkat el tudjuk foglalni, ami tegnap volt. És akkor itt rögtön vannak sajtok, saláta, jó kenyerek vannak, van ciabatta, az már egy jó, és én úgy látom, hogy van kovászos kenyér is. Merci előbb rám szólt, hogy nézek ki, meg minden. Hát én vagyok maga a stílus, ugye mondanám. Ide letesszük a cuccot, ugye hát nem tudtam hova tenni, kellett a szabad kéz. Már a frissen facsart narancslé amúgy ide van készítve az asztalra, a bögrék, stb. Nagyon jól néz ki, úgy látom, hogy van menü. Mindjárt megnézzük, hogy mi van. Van a húsitál, srácok, és nem sokára jön a cappuccinónk, illetve a 2 benedek tojás. Így néz ki a benedek tojás, szerintem egész jóképű, bár ott az előző helyen jobban nézett ki, az tény. Összepakoltuk a dolgainkat, és akkor most megyünk kicsekkolni. Nagyon jól éreztük magunkat itt a parkban. Aki szeretne, az kérhet golfkocsis kivitelt, de nekünk nem kell erre a pár méterre. Nem vagyunk ilyenhez hozzászokva. Hi, thank you again. It was a pleasure. Bye bye. Na, és akkor most bepakolunk, és indulunk tovább, hiszen meg annyi kaland vár még ránk itt az Afrikalandban. Amit a tegnapi videóban nem mondtunk, az az, hogy a Garden Route-on több helyen ki vannak téve ilyen trafik, mobilok, fixek, rengeteg rendőr van az utakon, és figyelni kell, hogy mennyivel mész, mert hogyha túlléped, akkor vagy lefényképeznek, vagy megállítanak téged azonnal. Tehát erre oda kell figyelni, be kell tartani a sebességhatárokat. Amúgy meg WC, az a benzinkutaknál van, ott el lehet menni útközben, illetve lepihenni is le lehet, vannak megállóhelyek az út mentén, azokat úgy szokták jelezni, hogy egy ilyen hatalmas nagy lombkoronájú, egy tipikus afrikai fával. Ez azt jelenti, hogy ott árnyék van. Gyertek velünk akkor, indulunk tovább, és szeretnénk titeket is magunkkal vinni. Mennek előttünk a németek 160-nal, itt otthon. Megérkeztünk a Mossel Bayhez, és azért jöttünk fel ide, mert itt van egy világító torony, és innen akartuk megmutatni nektek először a várost, hogy milyen gyönyörű szép, és akkor mindjárt elmeséljük nektek azt is, hogy miért különleges ez az egész hely. És hogyha megnézitek, akkor ugye a szirti borzok azok szeretnek itt a köves területeken rejtőzködni, és itt vannak. Egy picike az anyukájával. Mondtuk nektek, hogy a szirti borzok az elefántok rokonai, és ez az evolúció során megmaradt, az evolúciós fejlődés során megmaradt, hogy a mancsuk hasonlít igazából. A szirti borzoknak olyan mancsuk van, kis tapadó korong van a mancsukon, úgy megtapad a köveken, hogy akár még függőleges helyzetben is fel tudnak rá mászni. Last night I had a dream of us coming together. Last night. Lejöttünk a hegyről ebbe a kis városkába. Elég turistás hely. Szerintem, hogyha mentek Fokvárosból Johannesburg felé, akkor itt érdemes megállni egy éjszakára és körülnézni, mert biztonságosnak tűnik ez a hely. És akkor is érdemes itt megállni, hogyha csak ezt a Garden Route
kört csináljátok meg, amit mi. Az egy delfin? Azok delfinek, ott nézd. Igen, gyere nézzük meg. Ide lejöttünk most teljesen. Amúgy innen indulnak hajók, meg ilyen bálnales hajók, meg delfinles hajók. Én szerintem ahhoz túl nagy volt onnan föntről látva, hogy ezek delfinek legyenek, de majd mindjárt remélem, hogy meg tudjuk nektek mutatni, hogy mik voltak. Lehet, bár azt írta az internet, hogy ilyenkor már nagyon ritka, hogy az ember bálnát lát, de megnézzük. Te is nézed a bálnákat? Igen. Feliratkoztál már? Ha nem, akkor iratkozz fel. Közben kiderült, hogy amik így túsztak, delfinek voltak, mert a Tomi megkérdezte a hölgyet, meg az urat, mert ők már régebb óta itt figyelték az óceánt, és ők közelebbről látták, hogy azok delfinek voltak. Do you remember that night, you and me in the dark? The rain was pouring outside. Days turned into months, but I felt your hand. I knew I would be alright, without a clue of what's coming next. But you're still leading with each and every step. Most be fogunk menni abba a múzeumba, ahol ki van állítva az a hajó, amivel Bartolomeo Diaz ugye megkerülte Afrikát, majd kikötött itt. Ő volt az a felfedező, aki első európaiként Afrika déli részére lépett 1488-ban, és most menjünk be. Nagyon-nagyon meleg van, ősz van, de annak ellenére 32 fok. Ilyen hülye füzetekbe kell éljen. Igen, aláírtam, hogy itt vagyunk. Thank you. Itt rögtön vannak ugyanúgy, ahogy a botanikus Kirstenboschi kertbe is ki voltak állítva, hogy milyen növényeket fogunk látni itt a múzeumkertben, de minket igazából most nem a növények, tehát minket most igazából nem a növények fognak érdekelni, azon kívül, hogy gyönyörűek és imádjuk őket, hanem az a hajó, ami ide szállította Bartolomeo Diast. Szóval innen indultunk, Cape Townból, azaz Fokvárosból, itt mentünk egy kört már, ugye? Itt megmutattuk nektek, hogy milyen gyönyörű itt a naplemente. Aztán most így jöttünk végig. Lagulhas, remélem, hogy jól mondom. Itt eljöttünk csak mellette, ugye Svellendámon keresztül az N2-es úton. Ez egyébként igazából Dél-Afrikának a legdélebbi pontja, és aztán itt jöttünk végig, jöttünk. Itt voltunk a Garden Route Game Lodge-ban, szafariztunk, és most pedig itt vagyunk Mossel Bay-nél, itt van jelölve a hajó, ami itt tökéletes másként ki van állítva. Aztán haladunk tovább George fele, meglátjuk, hogy ma meddig jutunk. Knisnap, Lettenberg Bay a tervben van, meglátjuk, hogy elmegyünk. Mi van? Nem, innen ide fogunk menni. Szóval Mossel Bay-ben vagyunk most jelenleg, megnézzük ki a kiállított tökéletes mását a hajónak, ami itt ezt a részt felfedezte, ugye ezt a partszakaszt, aztán megyünk tovább George-ba, és aztán Úchon fele tovább indulunk felfele. Így van, és a térképen tökéletesen lehet látni, hogy melyik Afrikának a legdélebbi pontja, de amikor majd itt leszünk, akkor majd beszélni fogunk mindenről bővebben. Diogo Cao Lisszabonból indult el, és akkor ott láthatjuk, hogy odáig jutott el majd Bartolomeo Diaz, ugye Lisszabonból indult el szintén, és akkor láthatjuk, hogy megkerülte Afrikát, lejutott a déli részéhez, és kikötött itt, Mossel Bay-nél, és ez azért volt fontos, mert rájöttek, hogy Afrika körbehajózható, és ezzel megnyitotta az útvonalat India felé. Majd utána jött Vasco da Gama, szintén Lisszabonból indult, ő már teljesen megkerülte az afrikai kontinenst, és eljutott Indiáig. Szóval most gondoljátok el, hogy 1488-ban, annak az évnek a környékén, ilyen hajókkal
mentek a felfedezők, és akkor kutatták az óceánokat, a tengereket, hogy minél több kontinenst felfedezzenek. Ugye nem adták fel, volt nekik legénységük, a legtöbb alkalommal több hajó indult el, és akkor valamelyik odaért az úti célhoz, valamelyik nem. Amúgy ami az érdekessége ennek a hajónak az, hogy kerek 500 évvel később, 1488 után, tehát 1988-ban juttatták el ezt a hajót, a tökéletes mását, ugyancsak Portugáliából, vitorlázva ide a Mossel Bayhez, és basszus, 500 évvel később tényleg ide lehajóztak 1988-ban ezzel. Egyébként a Bartolomeu Caravellel még jött 2 darab hajó 1488-ban ide, tehát összesen 3-an voltak, de vissza Lisszabonba, Portugáliába csak 2 hajó érkezett. Vélhetőleg azért, mert itt a dél-afrikai sziklás partoknál az egyik hajó elsüllyedt. Azért tűntek el azok a hajók, mert akkor még nem volt térkép, ugye nem tudták, hogy hol van a part, és akkor nyilván odavesztek. Hát igazából ők voltak a térképírók, tehát ők jelölték be a térképen, hogy merre járnak, hogy merre mennek, szóval ők maguk a történelem. Az érdekesség még az, hogy ezen a hajón nem volt se WC, se konyha, sem külön alvókabinok, hanem itt aludtak a fedélzeten, volt vízük, élelmük, aztán ez egy nagyon-nagyon könnyű hajó, könnyű és trapabíró, ez ugye nagyon fontos, és túlélte a vihart, mert akkor egy hatalmas vihar volt, és a véletlennek köszönhető, hogy Afrikának a keleti részén kötöttek ki, de addigra már sajnos elfogyott a víz, meg az élelem, ezért Bartolomeu visszafordult, hogy ne kockáztassa a legénységnek az életét, és a visszaúton felfedezték a jó reménység fokát. Csodálatos volt bent, nekem nagyon tetszett ez a hajó, megérte megnézni. Bejöttünk a Woolworthsbe, megnézzük, hogy miket lehet kapni itt Dél-Afrikában. Már az elsőre feltűnt, hogy rengeteg a biztonsági őr, és kint a parkolót fegyveres őrök védik. Tehát nem pisztoly van nála, hanem konkrétan AK. Haladunk az R328-as úton, megálltunk egy picit pihenni, meg a Merci drónozik. Ez egy ilyen hágós út. Előbb ki volt írva, hogy babún, tehát lehetnek itt majmok. És kicsit drónozunk, aztán majd megyünk tovább. Az úti cél az Oudtshoorn jelenleg, és itt keresztül haladunk ezen a hágón, és akkor előtte pedig, mielőtt Oudtshoornba érünk, megnézzük a legrégebbi struccfarmot! Megérkeztünk a struccfarmra, a Dél-Afrikának a legrégebbi struccfarmjára. Ezt a struccfarmos videót egy következő részben fogjátok majd látni, hiszen ez külön megér egy műsét, amit itt láttunk. Most viszont haladunk tovább Oudtshoorn városába. Ide foglaltunk ebbe a hotelba. Nézzétek, hogy milyen szép őszi színben vannak a fák, gyönyörű ebben a naplementében. És akkor most gondolkozunk, hogy lemondjuk-e, mert pont így szembe van vele a Marriott, ugye, ahol pontokat tudunk gyűjteni. Úgyhogy most akkor nézegetjük, hogy melyik éri meg jobban. Végigböngésztük újra a dolgokat, és akkor végül megállapítottuk, hogy jó lesz ez nekünk, mert ennek több értékelése van, és jobbra is értékelték. Ez az autó pedig környezetbarát volt. És úgy utaznak itt amúgy, mint Tájföldön, a Platón és még vidéken. hotelcica is van, nézzétek meg. De milyen szép, Cicus. nézd meg, hogy milyen szépek ezek az őszi színek. Gyönyörű.
mindent kapuvéd, ezt már megszokhattuk. Hi, good evening. We have a room reservation for tonight. Mindjárt kinyitja nekünk a kaput, és akkor be tudunk jönni. Szóval ez biztonságos hely. Nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy milyen lesz a szoba. Egy nagy szobát foglaltunk, mert ugyanannyiba kerül, mint a kicsi, meg a budget szoba. Így nyilván, hogy akkor azt válasszuk, és akkor megmutatjuk nektek, hogy ha esetleg családdal jöttök, milyen lehetőségeitek vannak. És de gyönyörű ez az aloe vera itt velünk szembe. Oda néz. Szinte egy fa már. Annyira szép. Hello, cica! Te vagy itt a házőrző? Te őrzöd a hotelt? Gyere! Mit meg nem adnék, hogyha ilyen szépek lennének a növények nálunk is. Hát ezek gyönyörűek. Az aloe verák is. Holnap reggel megint korán fogunk kelni, és akkor mesélünk nektek majd arról, hogy miért olyan különleges ez a város. A struccoknak nyilván, hogy köze van ehhez az egészhez. És akkor egy másik témáról is kell beszélni, arról, hogy már a sokadik komment jött a tájföldi videónk alá, mikor bementünk a Nyomornegyedbe, és ez a rendszeres nézőinknek szól inkább, hogy miért nem adtunk nekik pénzt, meg miért nem támogattuk. Akkor elmondom, hogy támogattuk őket, de szerintem az senkire nem tartozik, hogy mi mennyi pénzt adtunk nekik. Viszont, hogyha valaki szemfüles, akkor látja a videóban, hogy a kisgyerek kezében is ott volt a pénz, amit adtunk, a néni kezében is ott volt a pénz, amit adtunk, és ennyi. Szóval szerintem az nem jó, hogyha te már azért csinálsz egy videót meg, hogy megmutasd, hogy te pénzt adsz, hogy te támogatsz valakit. Vagy egyáltalán adsz neki valamit, tehát hogy akkor elveszti igen, a báját. Mondjátok el, hogy ez miért, szerintetek ez miért jó, hogyha mi beletesszük a videóba, hogy most én ennek adtam, meg ennyit, meg annak adtam. Szerintem ehhez senkinek semmi köze nincs. És nem azért csináljuk. Nyilván azért mondjuk nektek, hogy a szegényeket támogatni kell, mert mi is támogatjuk őket. De mi sok olyan videóst nézünk, aki nem hangoztatja, hogy ő támogat valakit, és sok ilyen videós van, aki hangoztatja, de az nekünk egyáltalán nem szimpatikus. Mi azzal nem tudunk azonosulni. Szóval erről írjátok meg a véleményeteket, létszi, és hogyha valaki tévhitben élt eddig, akkor ezt tudatosítsa magában, hogy mi támogattuk őket. Mi a saját utunkat járjuk ebben is, és nem is fogjuk ezt soha egyébként reklámozni, hogyha esetleg valakit támogatunk. Itt a cica közben felugrott a bőröndökre. Szóval soha nem fogjuk ezt nagy dobra verni, mert nem azért csináljuk. Szerintem, hogyha valaki segít, akkor ne azért csinálja, mert haszonszerzés céljából, vagy azért, mert ezt reklámozni akarja. Szerintem az igazi segítség az, amikor beszélsz róla esetleg, de még lehet, hogy az is sok. Szóval ezért nem... Léci, ne éljetek tévhitben, jó? Igen, és ezért nem említettük meg a videóba. Megvannak a felvételek arról, hogy most odaadtuk, de mi úgy gondoltuk, hogy ezt nem fogjuk beletenni, mert ez a mi dolgunk. Kihúzhatom? Ez az övé már. Szabad? Várjál. Kihúzhatom? Na, majd én kihúzom akkor. Na, itt van, gyere cica. Na, megyünk akkor a recepcióra, jó? Megtudtuk a cica nevét. Figarónak hívják ezt a cicát. Ugye? Figaro vagy. És te? Te kicsoda vagy. Hi there. Hi! Nagyon kedves volt a recepciós hölgy, megmutatta nekünk a szobát, meg hogy hol lesz a reggeli. Nézzétek, ez egy tök normális szállás, és nem drága. 50 euróba kerül per éj. Reggelivel hozzáteszem? Szóval ez lenne az a családi szoba, van ugye plusz egy hálószoba, 2 ággyal, a 2 gyereknek, párnak a hely, a fürdőszoba elég tágas, 45 négyzetméter, mennyi?
45 négyzetméteres, így ez az egész, úgyhogy szerintem tök jó. Egy 50 euróért tökéletes, biztonságos környéken. És ami már feltűnt nekünk nem ezen a szálláson először, hanem úgy általánosságban, ez az dél-afrikai dugó itt, mellette van sima európai, tehát bele tudod akár a svájci dugódat tenni, akár az EU-sat, ezt a nagy kört, szóval, hogyha véletlenül elfelejtenél átalakítót hozni, akkor is meg tudod oldani. Hú, de finom illata van ennek a virágnak, gyönyörű. Miért jöttél ki amúgy a welcome drink miatt? Nem. Én? Welcome drink? Meg vagy te húzatva? Dehogy is. Ugye azt tudjuk, hogy ez a gin jó, de azt még nem tudjuk, hogy ez a prémium afrikai gin mennyire jó, úgyhogy megkóstoljuk. Milyen szép kredenc, ilyen régi stílusú. Egészség. Egészség. Na, Afrikai sherry és afrikai gin. Amarula gin. Ez nem olyan, mint a hagyományos London Dry Gin, hanem ilyen édeskés íze van. Nekem például ez sokkal jobban ízlik. Hozzám ez sokkal közelebb áll, mert én nem szeretem alapból a száraz italokat. Ilyen édes utóíz marad a szádba amúgy. És ezt a Marilla gyümölcsből készítik el, tehát ez is eltér a hagyományos londoni gintől, amit az elefántok is előszeretettel fogyasztanak. Tényleg? Igen, és ezért van szerintem elefánt a képen rajta. Akkor megint sikerült valami tradicionális afrikait megkóstolnunk, ez tök jó. Na, srácok, megérkeztünk itt Oudtshoornban, a Nosztalgia étterembe. És itt vannak struccfogások, ugye ma sok mindent tanultunk a struccról, csak ugye ezt egy másik videóban láthatjátok majd, illetve fogjátok látni. És itt a bejárat? Itt a bejárat. Elég sok étel van az étlapon, az általában nem jó. Ettől egy picit féltünk, viszont ez azért van itt, mert egész nap nyitva van a hely, tehát itt van reggeli, akkor van brunch, külön vannak a köretek, külön vannak a kenyerek, és külön a főételek, meg minden. De ami minket érdekel a legjobban, az a helyi specialitás, és arról pontosan, hogy miért volt különleges ez a város, arról majd holnap reggel fogunk nektek mesélni, mert most már késő van, besötétedett, de viszont annyit elárulok, hogy itt a strucctól többet ért, mint az arany. Szóval, amit én iszok, vagy igazából nem is mondom, hogy melyiket kiiszta, mert szerintem mind a ketten meg fogjuk kóstolni, szóval iszunk egy sört, meg egy Savannah cidert, hogyha itt vagytok, akkor ezt kóstoljátok meg, ez nagyon jó ez a cider. Igen, ugye én nem először iszom ezt, tehát hogy ugye a Safari videóban a piknik alatt belenyúltam ebbe, a Brigi mondta, hogy ha érdekelnek ezek a dél-afrikai kaják meg italok, akkor ír egy pár dolgot, írta rögtön a Savannah cidert, és aztán mondtam, hogy ja bocsi, azt már én ittam, és nagyon íz lett, nekem nagyon bejött. A Merci meg mindenképpen valami helyi sört szeretett volna, úgyhogy ezt a Castle Black Label sört választottuk, de nyilván mind a ketten meg fogjuk mind a kettőt kóstolni. Nagyon finom ez a sör. Tudni kell, hogy ez Dél-Afrikának a prémium söre, ezt mindenképpen ki kell próbálni. Ha sörkedvelő vagy, ez kötelező darab, úgymond, és egész erős, 5,5%-os, viszont nem érezni, mert nagyon enyhe az íze, ilyen lágy íze van. És ez nem az a vizes sör, hanem tehát teljesen jó, gazdag ízvilággal rendelkezik. Lágersör? Amúgy az a vicc, hogy ennek 6% az alkoholtartalma, ennek meg 5,5. De mindkettő idatja magát. Mi? Természetesen. Nagyon enyhén édes Tényleg van íze van. egy pici utóíze, Más az íze édes, van, ugye? édes utóíze nem van ugyanez neki. volt. Édes utóíze van neki. Amúgy van ebből egy light verzió is, azt is Brigi írta, hogy ő azt jobban szereti.
az kicsit savanykásabb. Nyilván kevesebb benne ez az édes utóíz, de nekem ez is nagyon bejön. Ez sem az a nyál, mint amit úgy általában otthon Magyarországon, meg így az üzletekben meg lehet venni. Én utálom ezeket az édes ilyen nyálakat, ilyen Strongbow és társait. Én azt szeretem, Somersby-jal, én otthon Magyarországon egyetlen egy darab, szinte minden üzletben kapható cidert szeretek, és ez a Kingswood cider, abból is az a száraz. Nekem egyedül az jön be, mert az olyan jó fanyar, mara jó íze van. De ennek egy picivel most nekem kellemesebb az íze, mert pici édesség van benne. Tényleg olyan, mint a friss zöld alma. Amit piknikezés, szafari piknikezés közben kóstolunk, az nem ízlett neked? Nem, az szerintem extra száraz volt. Wow. Mit kaptál? Ez Struccomb? itt struccomb. Nagyon lassan főtt struccomb. De oda néz, milyen csontja van neki. Olyan illata van, mintha ilyen vörösboros lenne, már pedig én azt gondolom, hogy ez vörösboros struccomb. Nagyon lassan készült el. Ugye kóstoltunk már struckhúst, és hasonló, mint otthon egy jó vörösboros marhapörkölt. Annyira finom illata van, úristen, annyira izgatott vagyok, hogy megkóstoljam. Akkor hajrá! Lássuk, hogy mit mond. Mit mond a mester? Innen fogom levágni a széléről. Ja, azért nézzétek, hogy milyen Vaskos combja van, igen. Egyébként ugyanolyan inas, mint mondjuk egy marhacomb, marhalábszár, viszont azon kívül meg a hús nagyon szépen széttomlik, az illata is egy az egyben marhalábszár. Nagyon finom. Hiszen a struc vörös húsú, Igen. ugye? És aki mondjuk nem szeretne nagyon kemény ételt enni, tehát Igen. nem szeretne marhahúst enni, annak ajánlott a struc, mert ez Inkább. egy nagyon laza, Igen. könnyebben emészthető dolog, úgyhogy Igen. próbáljátok ki. Kevésbé fekszi meg egyébként így este már az embernek a gyomrát, és úristen, Nagyon finom, nagyon finom. sokkal Hasonló, omlósabb, mint a nézzétek meg. marhahús. Annak ellenére, hogy ugye ez is vörös hús. Ugyanolyan, csak ugye ez izmos. Ez nagyon izmos húsi. Ugye hát egy stróc 70-80-nal tud szaladni, ahhoz egy izmos láb kell, nem? Nézzétek meg, milyen gyönyörű. Na, milyen a steak? Jó ízű, jól van elkészítve, nem ment túl. Viszont a tegnapi a szafarin jobban üzlet. Tehát sokkal jobban éreztem, hogy faszénen sült. Ez meg biztos, hogy ilyen elektromos grilllapon. Ezzel a szószal amúgy szerintem nagyon finom. Egy kicsit erősebb, vagy pikánsabb a szósz, mint a tegnapi, de nagyon passzol hozzá. És hoztak hozzá velőt is, amit én nem szeretek, de a Tomi nagyon fog neki örülni. Nagyon finomat ettünk itt, és nagyon olcsón. Elégedettek vagyunk. Konkrétan 20 eurót sem fizettünk. Megyünk vissza a kocsihoz. A srác vigyázott az autóra, úgyhogy kap érte jutalmat. Na, sziasztok! Integessél, Figaro! Hello! Figaro! Hello! Sziasztok! Ciao! Holnap találkozunk! Figaro is feliratkozott. Igen. Ti is iratkozzatok fel. Na, sziasztok!